mikor a szíved már csordultik tele, mikor nem csönget rád soha senki se, mikor sötét felhő borul életedre, mikor kiket szeretsz, nem jutsz az eszükbe, ó lélek, ne csükkedj, ne pusztulj bele, nézz fel a magasba, reményteljesen, és fohászkodj, mi atyám, ki vagy a mennyekben, mikor a magányod ijesztően rád tör, mikor kérdésedre választ a csend nem ad, mikor körül lesz a durva szó özene, átkozódik a rossz, erre van Istene, ó lélek, ne csüggedj, ne roppanj bele, nézz fel a magasba, és hittel reveg, Uram, szenteltessék meg a Te neved. Mikor mindenfelől forog a nagyvilág, mikor elnyomásban szenved az igazság, mikor felszabadul a pokol a földre, népek homlokára Kain bélyege van sütve, ó lélek, ne csüggedj, ne törjél bele, nézz fel a magasba, hol örök fény ragyog, és kérd, Uram, jöjjön el a Te országod, mikor beléd a sajdul a videg valóság, mikor életednek nem látod a hasznát, mikor magad kínlódsz, láztól meggyötörve, hisz bajban nincs barát, ki veled törődne, ó lélek, ne csüggedj, ne keseredj bele, nézz fel a magasba, hajtsd meg homlokod, és mondd, Uram, legyen meg a Te akaratod. Mikor a kisember fillérekben számol, mikor a drágaság az idegekben táncol, mikor a gazdagság milliókat költ, hogy éljen, és millió szegény a nincstől hal éhen, ó lélek, ne csüggedj, ne roskadj bele, nézz fel a magasba, tedd össze két kezed, és kérd, Uram, add meg a napi kenyerünket. Mikor életedben lassan belefáradsz, mikor hited gyengül, sőt, ellene lázadsz, mikor, hogy imádkozz, nincs kedved, sem erőd, minden lázad benned, hogy tagad meg őt. Ó lélek, ne csüggedj, ne egyezz bele, nézz fel a magasba, és hívd Istened, Uram, segíts, és bocsáss meg vétkeimet. Mikor hittél abban, hogy téged megbecsülnek, munkád elismerik, lakást is szereznek, mikor verítékig hajszoltad magadat, és később rádöbbentél, hogy csak kihasználtak, ó lélek, ne csüggedj, ne ess kétségbe, nézz fel a magasba, sírd el teremtődnek, és mondd, Uram, megbocsátok az ellenem vétőknek. Mikor a nagyhatalmak a békét tárgyalják, mikor béke sehol, csak egymást gyilkolják, mikor a népeket a vesztükben hajtják, és kérded, miért tűröd ezt, Istenem, mi atyám? Ó lélek, ne csüggedj, ne pusztulj bele, nézz fel a magasba, és könyörögve szól. Lelkünket kikérte a rossz, támad, tombol. Uram, ments meg a kísértéstől, ments meg a gonosztól. És akkor megszólal a Mester, keményen és szeliden. Távozz, sátán, szűnyi vihar, béke és csend legyen. Miért féltek, kicsinyítőek? Bízzatok, hisz én megígértem nektek, pokoli hatalmak rajtatok erőt nem vesznek. Hűséges kis nyájam, én a pásztorotok vagyok, és a végső időkig veletek maradok.